Magyarország egyik legnagyobb felsőoktatási intézménye a Debreceni Egyetem, szinte város a városban. Kapcsolatrendszere a világ felsőoktatási intézményeivel, országaival példaértékű, amelyet jól bizonyít az a több ezer együttműködési megállapodás, amelyek száma ismét gyarapodott eggyel. A főépület patinás aulájában került sor ugyanis június 12-én délelőtt az Egyövezet Egyút kezdeményezés keretében egy stratégiai együttműködési megállapodás aláírására a Debreceni Egyetem és a kínai befektetési cég a Morgenstar Group között. Ez az együttműködési megállapodás azonban alapjaiban tér el az eddigiektől, és jelentősen kihathat az elkövetkezendő időszakban úgy az egyetem, mint Debrecen, de a régió jövőbeni gazdasági fejlődésére is, mondta többek között köszöntőjében Szilvási Zoltán rektor. Kína európai gazdaságpolitikájának egy rendkívül lényeges csapás iránya az Egyövezet Egyút program, amit 21. századi sejemútnak is neveznek, és ebben Magyarország nagyon aktív partnerként mutatkozik Kína mellett. Debrecennek a másik nagyon lényeges geopolitikai erőnye az, hogy a kelet-európai fő logisztikai útvonal, a Via Carpathia Debrecenen megy keresztül. Ennek következtében a Egyövezet Egyút és a Via Carpathia, mint Európa keleti felének meghatározó két gazdasági logisztikai zónája Debrecennél metszik egymást, ez különleges lehetőségeket jelent, mind Debrecen, mind a régió számára. Gazdaságfejlesztésről, kutatásfejlesztésről célzottan, sőt, gyártás irányába menő együttműködésekről, horribilitű gyártásról nem szokott szó esni ezekben az együttműködésekben. A Debreceni Egyetemnek nem csak az a dolga, hogy Debrecenben különféle jó dolgokat csináljon, hanem a régió kulturális központja legyen, oktatási központja legyen, és a harmadik missziós feladatokként a régió gazdaságpolitikájában is, gazdaságfejlesztésében is részt vegyen. Ezen a mai eseményen egy olyan együttműködési megállapodást fogunk aláírni, ami stratégiai jelentőségű, ez egy stratégiai megállapodásnak is hívjuk, ez is kiemeli a közönséges, szokványos megállapodások közül, aminek vannak fő csapás irányai. A programra meghívott vendégként érkezett Hajdúnánásváros önkormányzata képviseletében Szóla Tibor polgármester és Csiszár Imre alpolgármester. Nem protokolláris jelleggel volt jelen a két városvezető, hiszen az előzetes tervek szerint egy reménybeli élelmiszeripari beruházás valósul meg városunkban. Hogy az élelmiszeripar területén nem csak kutatásfejlesztéseket végzünk, nem csak oktatásban harmonizáljuk a kínai és a magyar feladatokat, hanem a régióban ez későbbi tárgyalások tisztázzák ennek a részleteit, de akár élelmiszeripari gyártásra is sor kerülhet. Nyilván Hajdúnánást a kerülő szempontból különös jelentősége van, hiszen Hajdúnánáson tervezünk egy élelmiszeripari termelőkapacitásnak a felépítését. A lehetőség valóban jelentős, ám Szóla Tibor polgármester úr óvatosan fogalmaz e tekintetben. Jövőbeli és reménybeli érintettségről beszélünk. Ugye a Hajdúnánás városának van a Debrecen Egyetemmel egy együttműködési megállapodása, amiben úgy tűnik, hogy egyre több konkrétum is meg tud valósulni. Az intézmény együttműködés mellett a célunk az elejétől fogva, hogy ebben legyenek üzleti együttműködések is. Most írta alá a Morgenstar Group és a Debrecen Egyetem ezt együttműködési megállapodást, aminek lesz egy olyan része is, ahol funkcionális élelmiszerre épülő élelmiszerüzemberuházás várható. Mi lehetünk ennek egy lehetséges helyszíne. De azért mondom, hogy én óvatosan kezelem még ezt, de hogy itt vagyunk és hogy itt lehetünk, azt szerintem ez egy biztató és egy jó előjel. Az élelmiszer és gyógyszeripari fejlesztések mellett jelentős lehet a repülésképzés több szegmense is, illetve számtalan olyan terület, amelyek a fő csapások vonzás körzetébe kerülnek. A köszöntő után került sor az együttműködési megállapodás aláírására, amelyet Steve Guo, a Morgenstar Group elnöke, és Szilvási Zoltán rektor úr láttak el kézjegyükkel. Ezt követően Steve Guo elnök úr lépett az emelvényre, és méltatta a több évtizedes jó kínai-magyar kapcsolatokat a magyar kormány keleti nyitás politikáját.
Magyarország keleti nyitás politikája, illetve a kínai egyőzet egy út javaslat igen magas szinten találkozott, hiszen Magyarország volt az első az európai országok között, aki aláírta Kínával az egyövezet egy út együttműködési megállapodást. Wu részletesen szólt cége a Morgenstar Group tevékenységéről, illetve mindarról a lehetőségről, amelyet az egyövezet egy út a 21. századi Selyem út jelenthet mindkét fél számára. Az elmúlt néhány évben a Morgenstar csoport nagyon sokat tett azért, hogy előmozdítsa a kínai-magyar kulturális kapcsolatokat, illetve párbeszédet. Az egyövezet egy út keretében nagyon nagy figyelmet fordítunk arra, hogy minél jobban elmélyítsük az egyetemek közötti kapcsolatokat. Ennek érdekében Kínában a Fuzhou Egyetemmel, a Tajoui Tanárképző Egyetemmel, illetve a Fuzhou Hajózási és Közlekedési Főiskolával is nagyon sokszor folytatunk megbeszéléseket arról, hogy milyen formában tudnánk az együttműködésünket kibővíteni, fejleszteni. Kitűztük a célokat magunk elé, meghatároztuk azokat a fejlesztési irányokat, amelyekben a különböző magas szintű technológiai, kulturális és művészeti területekkel el tudjuk indítani együttműködéseinket, beleértve a különféle technológiai továbbképzéseket, illetve a tanárképzéseket is. A különböző nemzetközi tudományos és tehetséggondozó programokat pedig szintén szeretnénk bevonni a kínai-magyar együttműködés élvonalába. Szilvási Zoltán rektor úrral az ünnepélyes pillanatok után nyílt lehetőségünk arra, hogy megkérdezzük, mit is jelenthet ez a stratégia az ősi kereskedő vásárváros Debrecen életében. Hát az egyövezet egy út kínai logisztikai útvonal és gazdasági fő csatorna Nyugat-Európa irányába Debrecenen átmegy. A másik pedig a Via Carpatia kelet-európai észak-dél irányú nagykereskedelmi útvonal is. Na most Debrecen az egész létét annak köszönhette a középkorban is várfalak meg egyebek nélkül, hogy itt lehetett a marhákat áthajtani. Ennek következtében mint kereskedelmi útvonal alapozta meg a jövőjét, és úgy tűnik, hogy a történelem ismétli önmagát, mert most is ez van. Igaz, kicsit másképpen, hiszen ma már sokkal inkább a kutatásfejlesztés, a hozzáadott értékek, a térség logisztikai jelentősége képviselik a vonzerőt a befektetőknek. A 21. században állandó versenyfutás folyik a különböző termékek hozzáadott értékének a növelése érdekében, mert ezáltal keletkeznek unikális piaci pozíciók. Na most ennek a kereskedelmi útvonalnak a mentén, ugye Debrecen egy nagy egyetem, amelyik az elmúlt 10-15 évben elég jelentős ipari kapcsolatrendszert alakított ki, és termékfejlesztésekben is bizonyított, hogy érdemes vele szövetkezni. Ezt a szerződést, ahogy mondani szokás, nem a szél fújta össze, nem találomra jött ide a kínai befektetőcsoport, mondta rektor úr. Nem kis jelentősége volt úgy gondolom annak, hogy a Debreceni Egyetem részvételével szabadalmak kerültek megadásra. Olyanok, amik a kínai gazdaságpolitika számára érdekesek. Ezért nyilván nem úgy volt ez a Debreceni Egyetemmel való megállapodás, hogy valaki rábökött Kelet-Európába a térképre, és itt volt a legkellemesebb tapintata a térképnek, hanem itt mögöttes kutatásfejlesztések vannak, amikből a jelen állás szerint nagyon komolyan érint tennek bizonyos fejlesztések, nem csak debreceni fejlesztéseket, hanem Debrecen környékén a hajdúvárosok gazdaságfejlesztésére is jelentős kihatással lehet. Mint ahogy elhangzott, s mint Szólá Tibor polgármester úr is mondta, ezek még csak reménybeli lehetőségek, de erős lehetőségek, és bizakodásra ad okot a két szerződő fél nemzetközileg is megalapozott szakmai híre, tekintélye, illetve az, hogy egy alapítványt is létrehoznak, amely segítséget nyújt majd a kitűzött célok eléréséhez.